Om Namah Shivaya, sziasztok! Mai napon megnézzük, hogy a gyakorló táblázatunk második szintjén milyen ászanákat hogyan kell kivitelezni, és most már egy picit próbálunk optimalizálni, ugyanis olyan sok a gyakorlat, hogy most már azért a napi másfél órát verjük, és akinek erre nincsen minden nap ideje, az egy picit próbálhat optimalizálni, próbálhatja szétbontani a gyakorlást, de lehet olyanokat csinálni, amivel egy picit lerövidítjük magukat, a gyakorlatokat. Kezdjük a csípő és lábgyakorlatokkal. Ez maradt ugyanaz a második gyakorló táblázat második szintjén, mint ami az elsőn volt. Tehát a Pávana Mukthasana, a felszabadult póz. Az előrehajlások közül az egyik ászanánk a Paschimottanasana. Ezt a Paschimottanasát 6-szor végezzük el, de ebből van 4 változat, illetve 3 pascsi változat, illetve egy lejtősík, ugye az ellenpóz. Mindegyiket egyenként 6-szor kell kivitelezni, és itt van az első optimalizálási lehetőség is. Az első változat a klasszikus változat, nyújtott lábú ülés, egyenes a tartás, felnyújtózik a kar, fülek mellé tapaszt, egyenes háttal derékból előre dőlünk, megfogjuk a lábujjunkat, vagy ahol elérjük a lábunkat, talpunkat, és húzzuk magunkat előre. Majd vissza, és le. Ezt úgy lehet gyorsan elvégezni, persze nyilván minden egyes ászana esetén azért 1-2 légzés erejéig benne maradunk, de ezt úgy lehet gyorsítani, úgyhogy eddig azt csináltuk, hogy visszajöttünk és leengedtük a kezünket, most meg lehet azt csinálni, hogy fönt marad a kéz, és újra előre dőlünk. És fel, és jöhet a harmadik kilégzéssel előre. És nyújtózva fel, és így tovább a 6 kört. A második változat, amikor elemeljük a lábat a talajról. Ezt nagyon nem tudjuk gyorsítani. Itt ugye a legoptimálisabb, hogy az egyensúlyunk is megmaradjon, hogy először az egyik lábunkat nyújtjuk ki, majd a másikat. Aztán lebontjuk. Annyi, hogy nem nyújtjuk ki előre a lábat, hanem letesszük a sarkakat, megpihenünk, és utána újra felvesszük. És természetesen ebből is 6-ot fogunk végezni. Ugyanígy optimalizálható a 3-as változat is, amikor nem fogjuk meg a lábujjainkat, nem fogjuk meg a lábfejünket, hanem nyújtva marad a kar, és előre nyújtózva döntünk előre, majd fel, majd előre, majd fel, és így tovább a 6 kört. A lejtősík, belégzéssel megemeljük, majd vissza, majd ismét, vissza, és így tovább. Az első szinten is egyensúlyozó gyakorlatnak a Sarvangasana elő volt írva, azaz a gyertyaállás, méghozzá 2 változata, a klasszikus, illetve az a változat, amikor a karokat elemeljük a talajtól, és a láb mellé helyezzük el nyújtva felfelé. Annak ellenére, hogy ezt már nyilván tudjátok, ezért mégis bemutatom.
egy újabb előrehajlás gyakorlattípus jön be a Paschimottanasana mellé, ez pedig nem más, mint az eke póz, vagy eke állás, szanszkrit nevén a halászana. Ennek 3 változatát végezzük el. A klasszikus nyújtott lábat leteszem a talajra nyújtva a fejem fölé, karok pedig kinyújtóznak a talajon. A kartámaszt csak akkor engedem ki, amikor a lábujjam lent van a talajon. Ha nincs lent, akkor a kartámasz benn marad, de attól még ugye az ekállást lehet gyakorolni. Egy második variáció, amikor lent van a lábam, ezt a második variációt csak és kizárólag akkor végezzük, amikor lent van a láb. A karjaimat felemelem és megfogom a lábujjamat, a lábam pedig továbbra is nyújtva van. A harmadik verzió, amikor leteszem a lábam a fejem fölé a talajra, lábujjaim érintik a talajt, kiveszem a kartámaszt, a lábaimat pedig szétnyitom, tehát terpezben, de nyújtva lesznek. Amennyiben nem tudom letenni a lábujjamat a talajra, ezt a változatot akkor is lehet gyakorolni, csak annyi, hogy a kartámasz bent kell, hogy legyen, de ugyanúgy nyújtva szét tudom nyitni a lábakat. Ezeket is most megmutatom egymás után. A halászana, vagy eke póz, eke állás minden változatát 3-szor végezzük el, de ez a 3, ez azt jelenti, hogy gyertyaállásból el kell indítanunk. Optimalizálni úgy lehet, hogy a klasszikus eke állásban benne maradunk, és a karokat először ugye a második verzióban föltesszük a fejünk fölé, és megfogjuk a lábujjunkat a talajon, majd visszatesszük, és utána ezt még 2-szer ismételjük, és természetesen valamennyi légzés erejéig benne maradunk a pózba. Ugyanígy lehet gyorsítani, hogy nem megyünk vissza gyertyaállásba, hanem maradunk a klasszikus eke állásban, és onnan szétnyitjuk a lábakat, lélegzünk, majd összezárjuk, és utána ezt még 2-szer ismételjük. A kobra állás vagy bhujangasana esetén, ami egy hátrahajlító gyakorlatunk, nincsen semmiféle változás. 3 verziót végzünk el, és mind a 3-nál onnan indítunk, hogy a homlok a talajon van, nyújtva vagyunk teljesen, és a lábak zárva vannak. Innen indulunk, ide érkezünk is vissza, 3-szor minden változat. Ennél a második változatnál érdemes arra figyelni, hogy a szeméremcsont az maradjon a talajon, tehát csak annyira nyújtsam ki a karomat, amennyire még nem emelkedik fel a szeméremcsont. A zsalabhászanánál, vagyis a sáska állásnál elidőzünk egy icipicit. Itt összesen 5 variációt ír egyébként nekünk, érdemes megnézni a képeket, 79-estől a 83-as ábráig. A
19-es és a 80-as az, amit eddig is jogaórákon gyakoroltunk. A 80-as pedig első szinten, ez a fél sáska állás, semmi különleges nincs benne. Kiválasztott kéztartásban, sáskaállás kiinduló pózában először emelem a jobb lábat úgy, hogy a bal lábam lazán fekszik a talajon, nem segít az emelésben, és próbálom nyújtva, de minél magasabbra emelni a jobb lábat, majd leteszem, ezt lehet légzés szinkronnal, sőt úgy lenne érdemes, hogy légzés szinkronnal végezzük, belégzésre emel, kilégzésre letesz, benne lehet egyébként lélegezni többször, és utána a bal láb. És ebből még elvégezzük a szükséges mennyiségű köröket, ami egyébként 3, ami elő van írva ezen a szinten. A teljes sáskaállás, az pedig nem más, mint belégzéssel egyszerre nyújtva zárva emelem fel a lábakat. Törekszem arra, hogy nyújtva legyenek, és törekszem arra, hogy ne nyíljanak szét, hanem zárva maradjanak. Van azonban egy 81. ábránk, ami tulajdonképpen, ahogy már korábban is említettem, a gyertyaállásnak pont az ellenkezője, tehát annyira fent van a láb és a csípő, mint hogyha gyertyaállást vennénk fel, csak nem háton fekve, hanem hason fekve. Na, ez egy kicsit trükkös. Itt 2 módszer is célra vezető lehet. Valaki segít az emelésben, de itt nagyon kell figyelni, hogy nehogy sérülésveszély legyen. Vagy, hogyha kellőképpen rugalmasak vagyunk, akkor egy pici lökéssel, egy pici lendülettel segíthetjük ennek a póznak a felvételét. A harmadik verzió pedig az, hogy annyira erősek a karjaink, hogy már a karok emelésével ki tudjuk olyan magasra emelni a csípőt, hogy utána már könnyedén tudjuk emelni a lábakat. Természetesen mindenkinek a saját hajlékonyságához, testalkatához, egészségügyi állapotához van ez kötve, hogyha nem megy, akkor is érdemes minél magasabbra emelni, próbálkozni vele. A 82. ábra az egy csónakpóz, de nem teljesen, tehát a karjainkat nem nyújtjuk előre, hanem hátra kurcsoljuk a hátunk mögé, és amikor felemeljük a lábakat, elemeljük a mellkast is a talajról. Pontosan azt írja Swami Vishnudevananda, hogy tegyük a hátunk mögé mindkét kezünket, és emeljük fel az állunkat. A kezek és az áll segítsége nélkül, tehát a mellkas és a lábak a levegőben vannak, és az ember csak a hasával támaszkodik a földön. Ezzel az ágyéki részre nehezedő nyomás megnövekszik. Emellett a hasi szervek is nyomásnak vannak alávetve, és működésüket is stimuláljuk. És végül a csónakpóz, ez pedig a 83. ábrán láthatjátok. Ugyanúgy hajtjuk végre, mint a 4. változatot, csak a 2 karunkat előrefelé nyújtjuk ki úgy, hogy a kezünk ujjai és a lábujjak egy magasságban legyenek. Testünkkel egy csónakot formázunk. Ardha Matsyendrasana, félgerinc csavaró következik, ez pedig a szokásos alaptanfolyami órákon megtanult és a gyakorló órákon gyakorolt behajlított lábúülés. Akinek nem megy behajlított lábbal, az végezheti nyugodtan nyújtott lábbal, viszont törekedjünk arra, hogy elérjük azt a rugalmasságot, hogy hamarosan behajlított lábbal is tudjuk végezni, hiszen a jótékony hatását majd ezen a szinten fogja kifejteni. Ekkor van értelme ennek a programnak, és ekkor tudunk fejlődni a gyakorlásban. Először kívülünk balra, jobb láb a bal térd mellé, mindkét farpofa lent a talajon egyformán, jobb kéz hátul a talajon, bal kéz emel, és kilégzéssel
csavarunk jobbra, vissza, és mivel kétszer kell elvégezni, ezért akár innen, hogy gyorsítsuk a folyamatot, újra felvehetjük. És ha lebontottuk, utána jöhet a másik oldal, ugyanúgy kétszer egymás után. Most jobbra ülünk ki, és balra fogunk csavarni. Egyensúlyozó gyakorlatként a Matsyendrana is elő van írva. Az egyes szinten már az alattanfolyami változatot gyakoroltuk. Most változatok is jönnek, tehát összesen 4 változat lesz, és mindegyiket 2 percig kell kitartanunk. Tehát felvesszük, kitartjuk 2 percig, és lebontjuk. Itt nincsen gyorsítási lehetőség, és természetesen majd a Sarvangasana után fogjuk felvenni. Nézzük a variációkat. Mindhárom variációban, ugye van az alap, és van még plusz 3, mindhárom variációban lótuszülés szükséges. A lótuszülés, ahogy már az elmúlt alkalommal is mondtam, lehet gyakorolni, amikor az ülésmódot gyakoroljuk. Felvesszük, kitartjuk egy picit, és lebontjuk. Ha nagyon nem megy, akkor pedig végezhetünk különböző csípőnyitó gyakorlatot, különböző lábgyakorlatot, nyújtásokat, amik segítik, hogy ezt az ászanát, ezt a meditációs pószt előbb-utóbb fel tudjuk majd venni. Amikor már stabilan fel tudjuk venni a lótuszpószt, csak akkor álljunk neki Matsyendrana variációinak. Nézzük akkor az első. Lótuszban ugyanúgy homorítunk, de a kezünkkel fogjuk a lábujjainkat. A könyv szerint a felkar és a könnyék az lent van a talajon. Itt nagyon kell vigyázni arra, hogy ha viszont nem tudunk a kezünkön támaszkodni, akkor az összes súly a fejünkön lesz. És bármilyen csigolya problémánk van nyakitájon, akkor nagyon komoly sérülést tudunk okozni magunknak. Tehát ezt csak és kizárólag olyan gyakorolja, aki tud támaszkodni a felkarjain, a talajon, illetve akinek annyira erős a hátizma, válizma és a nyakizma, hogy meg tudja tartani magát teljes magabiztossággal, és eddig is gyakorolta ezt az ászanát. Szépen lehet egyébként különböző hátrahajtó ászanákkal edzeni ezt a részt is, úgyhogy rá lehet készülni, mielőtt megpróbáljuk ezt az ászanát. Nézzük, hogy mit ír egyébként Swami Vishnudevánanda, csak hogy pontos legyen a leírás is. Terítsünk a földre egy takarót, ez a matracunk, és üljünk rá kinyújtott lábakkal. Hajlítsuk be a jobb lábat, és a jobb sarkunkat helyezzük a bal csípőizülethez. Ezután hajlítsuk be a bal lábat, és a bal sarkunkat helyezzük a jobb csípőizülethez. Ez a Padmászana, vagy más néven Bokhazár. Ebből a testhelyzetből feküdjünk le hanyat. Ügyeljünk arra, hogy Padmászanában a lábaink ne emelkedjenek fel a földről. Támaszkodjunk a két könyökünkre, és emeljük fel a törzsünket és a fejünket. Ezután a hátunkat és a nyakunkat jól hátrahajlítva tegyük vissza a fejtetőnket a földre. Fogjuk meg a lábujjainkat. Ez a Matsyendrana. Tartsuk meg az ászanát 2 vagy 3 percig, ugye nekünk 2 percet ír elő a táblázat.
Akik nem tudják végrehajtani a padmászanát, azok a kezdőknek javasolt változatot végezzék. Na, akkor a sorrend. Felvesszük ülésben a padmászanát, a lótuszülést, lefekszünk hanyat, lábainkat lent tartjuk a talajon, majd a könyök segítségével megemeljük a hátunkat, hátrahajtjuk a fejünket, és legvégén fogjuk meg a lábujjainkat. Tehát, ha eddig el tudunk jutni, hogy felemeljük magunkat, hátrahajlítunk, akkor akár úgy is gyakorolhatunk, és a végén csak sikerül annyira belaszolnunk ebbe a pózba, annyira rugalmassá válni, hogy előbb-utóbb el fogjuk érni a lábujjainkat is. A Matsuyasana következő változata szintén lótusz, szintén hanyatfekvés. Ebben a helyzetben a mellkas teljes egészében kitárul, ezért a póz megtartása közben az orrunkon át mélyeket lélegzünk. Így a hörgők csövecskéiben lévő feszültségek feloldódnak. Ez az egyik leghatásosabb ellenszere az aszmának. Ugyanúgy felvesszük a lótuszt ülésben, hanyat fekszünk, lábainkat lent tartjuk, kezeinket pedig a fej fölé emeljük. A Matsuyasana negyedik változata, amit ezen a szinten gyakorolnunk kell, az hasonfekvésben történik, és természetesen padmászanában vagyunk, tehát a lábunkat azt lótuszba tesszük, és ez egy rendkívül jó csípőnyitó és csípőizület erősítő ászana. Nagyon szeretem gyakorolni, igazán hatásos, nagyon gyorsan megvan a hatása. Itt is csak azok végezzék, akik magabiztosak a lótuszülésben. Lótuszülésből feküdjünk hasra, arccal a föld felé. Két karunkat fonjuk össze, és pihentessük rajta a fejünket. Combjaink, amennyire csak lehetséges, simuljanak a talajhoz. A gyakorlat legfőképpen a csípőízületeket erősíti. Lélegezzünk mélyeket, és maradjunk 4-5 percig ebben a helyzetben. Nekünk természetesen a táblázat 2 percet ír elő. Ezek voltak a második szintű ászanák, és ez alapján, ahogy bemutattam őket, lehet gyakorolni, természetesen nagyon óvatosan, és ha nem vagytok magatokban biztosak, akkor inkább ne végezzétek el a gyakorlatot, mint hogy sérülést okozzatok magatoknak. Következő videóban már aktívan gyakorolni fogunk, várlak benneteket akkor is. Om Namah Shivaya.